magam is forgalmazom ezekre a megoldást. Hát a fűtéssel valóban vannak problémáim, sajnos erről beszéltem, hogy talán ezt a pályázatot sikerül megnyerni, akkor ebbe az épületbe fűtés problémát, illetve a ablak nyilvánzáró szigeteléssel kapcsolatos problémák megoldódnak. Na most azért azt látni kell, hogy ez egy eléggé nagy horderejű probléma, itt a Kazinczy utcán valóban valamennyi ablakot ki kéne cserélni. Valamennyi ablakunk rossz a szigetelése, szét vannak rohadva, nem lehet kinyitni, új rések vannak rajta, és hát valóban ez egy nagy probléma. Ennek következtében a amúgy se korszerű fűtésünk, közel 40 éves öntötors gázkazánunk bizony nem bírja az épületet kellő mértékben fölfűteni. Most még ne panaszkodjatok, igazán hideg se volt. Tehát majd ha jön a hideg, akkor majd jobban fogtok fázni, mert ugye most még ilyen 0 fok körüli időjárások vannak csak, és hát itt ebben még könnyű a fűtésünk. Ami csak réfa volt, természetesen megpróbálunk az anyagi lehetőségeinknek megfelelően fűteni. Azonban hát azt látni kell, mind a szakközépiskolában valóban, mind itt, nagyon korszerűtlen a fűtés. Az iskolában, a szakközépiskolában is hát akkor nem folyik be a víz, amikor nem esik. Akkor viszont csontszáraz az egész. Ha esik, akkor hát sajnos pár száz helyen folyik a víz. Igyekezzük föltakarítani, összesöpörni, lefesteni a beázásokat. Tehát elmondtam az előbb, hogy elkezdtünk bizonyos felújítási munkákat, de hát ezekről, amikor beszéltek, azért azt tudni kell, hogy több 10-100 milliós nagyságrendű kérdéseket és tételeket feszegettek. Végig fogunk menni, és azt a nyilvánzárót megpróbáljuk szigetelni, amit egyáltalán lehet. Most ami szét van rohadva, és ilyen újnyi rés van, hát ezzel kapcsolatban nem tudom, hogy mit tudunk csinálni, majd valamit megpróbálunk kitalálni arra is. A takarításokkal kapcsolatosan azt tudom ígérni nektek, hogy összeülünk a gondokokkal, és fölhívjuk a takarítók figyelmét, hogy ahol valóban jelzitek, hogy probléma van a takarítással, mellékhelyiségekbe, öltözőkbe, esetleg tantermekbe, ott jobban oda fognak figyelni a takarítóink, és megpróbálnak nagyobb hatékonysággal tisztaságot teremteni. A kollégiumban, ami konkrét felvetés volt, próbálkozunk ezekre a kérdésekre választ adni, a polcokra, az ágyneműkre, a lédekre, a falvédőkre, a fali fogasokra, az elválasztó falakra, az elektromos felújításra. De hát tudjuk, hogy ezek mind olyan kérdések a kollégiumban, ami problémák. Fokozatosan megy tönkre minden, és bizony a felújításra egyre kevesebb pénzünk van, de amit saját erőből meg tudunk tenni, azt ezentúl is meg fogjuk tenni. Hát azt, hogy ágyneműket, lédeket, falvédőket és más egyéb dolgokat vásároljunk a kollégium számára, arra én most nem mernék nektek ígéretet tenni, de amit felújításba lehet tenni, azt a tanműhelyjel meg fogjuk beszélni és megpróbáljuk valamit legalábbis előre lépni ezen a területen. Hát a büfébe szólunk, hogy több gyümölcs legyen, és ugye a büfével kapcsolatos probléma, hogy drága a szem, vagy mi volt? Igen. Mindig azt szoktam mondani, hogy van nekem egy jó hírem, a menza viszont olcsó. Tehát azért a pénzért, amiért egy hot dogot kaptuk a büfébe, vagy amiért két félkaré szendvicset kaptuk a büfébe, azon a pénzen kaptuk levest, kétféle második félét, és esetleg egy savanyúságot vagy köretett desszertet is. 200 mennyi a tanulóknak most a menza napi? 250-60 forint? Van itt menzás? Ki van itt menzás, tegye fel a kérdést? A teljesen rossz 365 forint. Igen, 365 forint. A fél, az pont ennek a fele. Ezért viszont jól lehet lakni.
Én ezt ajánlanám. Ahhoz képest, hogy közel 1800 tanuló jár az intézményünkbe, ehhez képest mezzásunk van körülbelül olyan szakközében 50, itt a kollégistákkal együtt 100-10-20. Az 1800-ból. Ugyanakkor költitek a drága pénzt a büfébe, költitek a drága pénzt az automatákba, szendvicsekre, hotdogokra, gimpikre, mit tudom én mire. Azt jelent, hogy napi 360 forintért kulturált körülmények között bőségesen tudnátok finom saját enni. Ha valaki spórolni akar, akkor meggyőződésem nem a büfébe eszik, hanem a menzán. A büfébe drágább. Ez kétségkívül igaz. De a büfék nem is azért vannak, hogy a közétkeztetési problémát megoldják. A büfék azok azért vannak, hogy kiegészítő jellegű táplálékokat, édességet, éjtelmiket, szendvicseket, ezt aztam azt, kávét, üdítőt áruljanak. Tehát nem azért vannak a büfék, hogy a közétkeztetést pótolják. Tolmácsoljuk a büfék számára, mondjuk a választék, hogy gyümölcsöt, az egybeesik azzal, hogy valóban szerintünk is egészséges táplálkozáshoz szükséges termékeket is kell a büfékbe árulni, majd szólunk a büfébe, hogy bár nem tudom, hogy ez a gyümölcs, ez mekkora tömegigény. Hát nem tömegigény semmi. Egy speciális szubkultúra. Akkor nem viszi senki, én tudom, hogy az én osztályfőnököm vezeti, ugye? És amikor van, akkor senkinek nem kell. Hát az A06-os az hideg, szerintem is hideg. Én is tartózkodok sokszor vendégeimmel együtt is az A06-os, a tényleg hideg. Ott a szakközépiskolában az a probléma, hogy az üvegtetős tervek, tehát aminek ilyen panoráma üvegteteje van, azok mivel olyan közel 30 éve készültek, az egy teljesen szigeteletlen üvegtető, aminek a nagy része ráadásul meg is van repedezve, és hát ott valóban hidegbe a hidegről, be esőbe az eső, melegbe a meleg, hát mikor mi van kint, az közvetítődik be is. Megpróbáltunk valamelyik terembe, C05-ösbe följavítani az üvegtetőt, szerintem az sikeres akció volt. Egy óriási hátránya van, hogy állati drága, és ahhoz, hogy az összes üvegtetőt följavítsuk, ahhoz nagyon sok pénz kell. Erre mondtam, hogy megpróbálunk ütemezve minden évben egy-két ilyen üvegtetőt felújítani és szigetelté tenni, és akkor talán tudunk előre jutni. A bejárati ajtókra, behúzókákat megpróbálunk felrakni, és akkor valóban a dohányosok, amikor kibejártálnak, akkor lehet, hogy kevesebbet lesz nyitva az ajtó. Amikre esetleg nem válaszoltam, köszönöm szépen, hogy írásba is leadtátok. Át fogjuk nézni, és intézkedni fogunk azokba az ügyekbe, amiben tudunk intézkedni. Mindben nem ígérem, de remélem, hogy apró lépéseket ebben a 2011-es évben is tudunk tenni, és a jövő évben a diák közgyűlésen arról tudunk beszámolni, hogy néhány dolgot, amiből jeleztetek, megvalósult.